Sziasztok! Ezúttal egy vadkamerát szeretnénk megnézni, egy képküldős vadkamerát, természetesen az LH Outdoor jóvoltából, nevezetesen egy Linkscam XS 4GS típusú képküldős vadkamerát. Előzetesen kibontottam nektek a dobozt, hogy tudjuk megnézni, mikor megvásároljátok, mire számíthattok, mit találtok a dobozban. Elsősorban magát a kamerát, egy beépített napellemmel, hozzá az antennát, chipest a memóriakártyának és a SIM kártyának, találunk továbbá még egy adatkábelt, egy rögzítőpántot, egy rögzítő supportot és egy nagyobb teljesítményű napelemet, ami akkor szükséges, hogyha egy zártabb erdőrészre telepítjük fel a kamerát, és nem kap annyi fényt, tehát nagyobb töltést biztosít ez a napelem. Továbbá még van itt egy használati utasításunk is. Mire lesz szükségünk ahhoz, hogy összekapcsoljuk ezt egy mobil készülékkel? Szükségünk lesz egy memóriakártyára, 128 GB-ig képes kezelni memóriakártyát ez a kamera, és szükségünk lesz egy SIM kártyára, esetünkben ez most egy Orange SIM kártya, amit előzetesen már egy telefonba a PIN kódot kikapcsoltuk, illetve aktiváltunk egy adatforgalmat rajta. De mindenek előtt beszéljünk egy kicsit a kamera specifikációiról. Ez egy 4G képes képküldős kamera, ami azt jelenti, hogy 4G sebességgel tudja küldeni és fogadni az adatokat. Ez bőségesen elegendő képnek, videónak egyaránt. Ami nagy érdekesség ennek a kis kamerának az az, hogy lehetővé teszi a livestreamet, azaz az élő nézetet, tehát bármikor rá tudunk nézni, mi történik éppen a kameránk előtt. Egy 12 megapixeles szenzorra van neki, 12 megapixeles képeket képes készíteni, HD, Full HD videófelvételeket. Van neki egy beépített GPS jeladója is, ami azt jelenti, hogy ha Isten őriz ellopja valaki, meg fogjuk tudni találni a helyzet alapján. Nem utolsó sorban van egy beépített 5200 mAh-es akkumulátora, ami egy hatalmas teljesítményű akkumulátor, kiegészítve a kicsi napelemmel, esetleg a nagy teljesítményűvel, nyári időszakban, amikor a nappalok hosszabbak, biztos, hogy non-stop üzemidőt kapunk ennek segítségével. Esetleg a hosszú téli éjszakákon, borús téli nappalokon lehet szükségünk arra, hogy pótolagosan töltsük az akkumulátorát. Miután behelyeztük a SIM kártyát, hát rutinos kész szükséges mindenképp, azután behelyezzük a memóriakártyát is, letöltjük a Yukon applikációt a Play áruházból, vagy az App Store-ba iOS-en. Ha végzett a telefonunk a telepítése, akkor megnyitjuk az applikációt, elfogadjuk a szerződést, kiválasztjuk az országot, az esetünkben Románia, nincsen még regisztrált fiókunk, hogy egyet regisztrálunk most, kéri az e-mail címünket, elfogadjuk a felhasználó megállapodást, tovább lépünk, megadunk egy jelszót a fiókunkhoz, megadjuk az ellenőrző kódot, majd regisztrálunk. A regisztráció sikeres volt. Rendben, itt már fel is ajánlja a program a bejelentkezési adatokat, bejelentkezünk. Kérdezi, hogy engedélyezzük a Yukon számára, hogy hozzáférjen az adatunkhoz.
engedélyezzük, hogy meghatározza a közeli eszközöket, engedélyezzünk, Bluetooth, bekapcsoljuk a kameránk tesztmódba, és már is megtalálta az eszközünket. Nincs más dolog, mint hozzáadjuk ezt az eszközt. Készülék hozzáadása. Engedélyezzük az ukon számára, hogy készítsen képet. Beolvastassuk az eszköz QR kódját a hátáról. Insert the SIM card, then power on the device. After seeing LED light on solid blue or hearing the Viachi prompt, click Next. A kék fényünk az folyamatosan világít. Tovább. Enter a new address or press Enter to use your default address. Tovább. Device is connected. Please wait. Most Device megvárjuk, hogy installed csatlakozik. successfully. Please fully charge the battery before first use. Azt kéri, hogy töltsük föl teljesen az akkumulátort, mielőtt legelőször használjuk. A eszköz telepítése sikeres, oké. És látjuk, hogy van egy online készülékünk. Nézzük meg, hogy működik-e az élőnézet. És voilà! A kamera a helyére került, egy forgalmas áthúzóra, vadcsapásra. Kíváncsian várom, hogy milyen minőségű fényképeket, illetve videókat készít, és hogy ezt el is küldi nekünk. Még ebben a gyenge fényben is van töltésünk, van jó jelünk, és a mozgásérzékelőnk is észleli, hogy mozgunk.